Ez a két poszt ugyanarról a témáról szól, az egyiket az AI írta, és a másikat is. Ugyanaz az AI még hozzá. A kettő között egyetlen dolog történt, betanítottam. Hogy pontosan hogyan, azt ebben a videóban bemutatom lépésről lépésre. Nemrég 185 vállalkozót és munkavállalót kérdeztem meg, hogy használnak-e AI-t, és hogyha igen, hogyan. 95%-uk használ már valamit, de amikor arról kérdeztem, hogy mi okoz nehézséget, szinte mindenki ugyanazokat a dolgokat írta. Kutatás, utánajárás és persze szövegírás, posztolás. És a leggyakoribb panasz, hogy sablonos, gépies műszövegeket kapnak. Dia, az egyik válaszadó, így írta le. Ugyanazokat a sablon szövegeket írja le nekem, amit az Instán görgetve kb. Minden harmadik fotósnál látok, és nem akarok olyan lenni, mint sokan mások. Na pontosan erről lesz szó. A videó végére megtanítod az AI-t a saját hangodra, méghozzá egy Claude skill-lel. Meg is építjük, feltelepítjük lépésről lépésre. Közben azt is látni fogod, hogy mit érdemes a Claude-nak a chat, és mit a Cowork oldalán csinálni. Bár én mostanában az életemet inkább a Claude kódban élem, hogyha most kezded az ezzel való foglalkozást, akkor akár a chat, akár a Cowork tökéletes lesz. És hogyha a későbbiekben nem akarsz rendszereket építeni például, akkor nyugodtan maradhatsz ezeknél. De először nézzük meg, hogy miért is ír az AI ilyen jellegtelen szövegeket. Mert ha ezt megérted, akkor a megoldás is magától értetődő lesz. Gondolj bele, hogy mit tud rólad az AI, amikor először beírsz neki valamit. Nagyjából semmit. Nem tudja, hogy mivel foglalkozol, hogy kinek dolgozol, egyáltalán mit érdemes rólad tudni. Egyetlen dolga van, hogy az internet nagyjából összes szövege alapján kikövetkeztesse, hogy mi lehet a jó válasz a kérdésedre. És mi jön ki ebből? Nagyjából az internet átlaga. Ezért hangzik minden AI szöveg szinte ugyanúgy. Mindenki ugyanazt a szöveget kapja, te is, a konkurenciád is, és az a minden harmadik fotós az Instagramon is. A kérdőívemben fehéren-feketén látszott. Minden második válaszadónál ott van a posztolás, a közösségi média a legnagyobb időrablók között. És minden harmadik ember azt is bevallotta, hogy a szövegírás nem az erőssége. Erika ezt írta. Mindig azt írja, amit már egyébként is tudok. Megerősít, dicsér, de nem tárgyilagos. András pedig arra a kérdésre, hogy mi a legidőrablóbb feladata, ezt írta. Beírni többször az AI-nak ugyanazt. Ismerős? A legtöbben erre úgy reagálnak, hogy megpróbálnak még hosszabb promptot írni, még részletesebbet, vagy ne adj Isten megvásárolnak valami 1000 darabos gyűjteményt. Én mást javaslok, az ügyesebb promptolás helyett inkább tanítsd meg neki egyszer, hogy kivel van dolga. Utána ezt soha többé nem kell elmagyaráznod, és nagyjából félszavakból is érteni fogjátok egymást. És hogy teljesen őszinte legyek, az első próbálkozásom nekem teljesen félrement a Claude-dal ebből a szempontból. Ezt a sztorit is el fogom mesélni, de kell még egy kicsi alapozás hozzá. Nézzük meg a felületet, és hogy hol mit érdemes csinálni rajta. Ahogy említettem, én mostanában leginkább a Claude-dal dolgozom, de ugyanezeket az elveket máshol is tudod használni, akár a ChatGPT-ben, akár a Gemini-ban. Ha már építettél esetleg Custom GPT-t, vagy Custom Gem-et, akkor ismerősek lehetnek ezek a gondolatok, és ezekben a rendszerekben is simán meg tudod ugyanezt valósítani. Ez itt a Claude-nak a nyitó oldala, ami nemrég még úgy nézett ki, hogy volt egy chat, egy Cowork és egy kódfül. Az első kettőt most ide a Home alá vonták össze. És a két szint igazából itt különül el, amikor nyitsz egy új chatet vagy új sessiont, választhatsz, hogy chat vagy Cowork szinten szeretnéd elindítani. Ha csak gyors megbeszélni valód van, arra a chat lesz a legjobb felület, viszont ha konkrétan dolgoztatni szeretnéd a Claude-ot, vagy azt szeretnéd, hogy több lépésen önállóan végigmenjen, esetleg közben fájlokat készítsen és mentsen a gépedre, akkor viszont már a Cowork-öt lesz érdemes választani. A videó második felében ez még elég fontos lesz. De előtte még muszáj megemlítenem pár beállítást, mert ezek nélkül nagyon-nagyon bosszantó tud lenni a Claude használata. Az egyik ilyen beállítást azt a beállítások között a General alatt találod. Itt lehet megadni instrukciókat a Claude számára. Itt érdemes tisztázni azt, hogy kivel dolgozik együtt, és hogyan érdemes veled dolgozni, hogyan szeretsz te dolgozni vele. Nekem van itt egy bemutatkozás, hogy milyen vállalkozásaim vannak, mikkel foglalkozom, mik a prioritásaim,
És legfőképpen az lehet fontos, hogy hogyan dolgozzon veled. Például nekem az lényeges, hogy először tervezzünk, és csak utána csapjunk bele a megvalósításba. A Claude és a többi AI is hajlamos arra, hogy mondasz neki valamit, és már rögtön elkezdi megcsinálni. Jobb az, hogyha először megtervezitek, és utána értelmes dolgokat hajt már végre. És itt vannak nekem például hangnemre vonatkozó szabályok is, hogyha a nevemben készít valamit, akkor az Ingrid hangnemet használja hozzá. Ezt érdemes viszonylag röviden tartani, mert minden beszélgetésben betöltődik. Viszont előfordulhat, hogy vannak dolgok, amik zavarnak mondjuk a közös munka során. Ilyen volt nekem az, hogy mindenre a méket ajánlgatta, rögzítettem ilyesmit is itt, hogy ezt el tudjam kerülni. A másik, amire érdemes figyelni, az itt található a Capabilities-nél. Itt tudod bekapcsolni azt, hogy építsen memóriát a beszélgetésekből. És itt tudod menedzselni is ezt a memóriát, amit épített. Ez elég gazdag nálam már most, mindenféle különböző szempontok alapján ezeket rendszerezi, és érdemes tudni, hogy ezt tudod szerkeszteni. Illetve a beszélgetések során tudod kérni, hogy valami rögzítésre kerüljön itt. És ezekre a memóriákra fog tudni bármelyik sessionben támaszkodni. Hogyha ezt a két részt jól menedzseled, akkor már egy óriásit lépsz elő a frusztrációmentes munka irányába. Nem lesz ugyanis minden nap mormota nap, nem kell mindig újra kezdened azt, hogy ki vagy, és mindig mindent újra elmagyaráznod. A másik hasznos dolog, hogyha van mondjuk egy ismétlődő feladatod, legyen ez például a tartalomgyártás, akkor arra érdemes létrehozni egy külön projektet. A projekteket itt találod, és egész egyszerűen létre tudsz hozni egy új projektet. Legyen ez például most a tartalomgyártás. Itt érdemes is eldöntened, hogy hozzárendelsz-e valamilyen mappát a gépedről, vagy azt szeretnéd, hogyha ez csak egy felhős projekt lenne. Én most hozzá fogom adni a demo mappát, amit erre a célra készítettem. És érdemes észrevenni, hogy itt már van lehetőséged projektinstrukciónak is a megadására. Ez azt jelenti, hogy az általános instrukciókon túl további projektspecifikus instrukciókat tudsz megadni ezen a felületen, ami csak erre a projektre vonatkozik. Ez lehet az, hogy milyen formátumban szeretnéd mondjuk azokat az anyagokat, amik elkészülnek, vagy milyen template alapján, vagy bármi olyan dolog, ami nem globálisan igaz, de ebben a projektben mindenképp szükséged van rá. Itt van lehetőség rögtön fájlokat is hozzáadni a projekthez. De igazából, hogyha ez egy mappa a gépeden, akkor a mappába mentett fájlokat tudja használni ebben a projektben. Ilyen esetben nincs szükség arra, hogy külön feltöltögesd őket ide. Most egyelőre nem csinálok ezzel semmit, csak létrehozom a projektet. Itt már látszik is, hogy mivel mappához rendeltem, ezért a sima chatre nem tudok átmenni. Akkor lenne lehetőségem csetelni, hogyha felhős projektet hoztam volna létre. Amit még megint csak érdemes észrevenni, hogy a projektnek van külön memóriája is, tehát nem csak külön instrukciója van, hanem külön memóriája is, ami magától épül, illetve ugyanúgy hatással lehetsz rá, mint az általános memóriára. Így a projekttel kapcsolatos fontos gondolatokat oda érdemes rögzíteni. Azt viszont fontos figyelembe venni, hogy az a memória, ami ebben a projektben keletkezik, az nem lesz mindenhol máshol is elérhető. Tehát ha neked mondjuk a közösségi média posztjaid és a hírlevelet külön projektben vannak, akkor hiába tanítottál meg magadról valamit a közösségi média posztos projektedbe, azt nem fogja tudni a hírlevél projektben. Talán eszedbe jut, hogy akkor miért nem teszünk mindent egy nagy projektbe, hiszen akkor megoldódna úgymond ez a probléma, hogy nincsen átjárás ilyen szempontból a projektek között. Na azért, mert sajnos a kezelhető memória mérete véges, és minél több infót adsz meg, minél több adattal kell dolgoznia a Claude-nak, vagy bármelyik másik mesterséges intelligenciának, akkor egyrészt lassabb lesz, drágább lesz, és nem feltétlenül tud annyi mindent figyelembe venni, ami benne van az egész kontextusban. Szóval arra érdemes törekedni, hogy egy-egy projektben tényleg csak annyi információ legyen, ami tényleg szükséges, de annál se nem kevesebb és se nem több. Ha maradunk a hangnem skill építésénél, akkor milyen fájlok lehetnek hasznosak például? Megmutatom, hogy mi van ebben a demo mappában. Egyrészt van benne egy cégbemutató, ami arról szól, hogy mit csinál a cég, milyen termékei, szolgáltatásai vannak.
Van benne egy ideális ügyfélleírás, ami a demográfiai jellemzők helyett sokkal jobb, hogyha inkább a vágyakra, problémákra koncentrál. Ez nagyon sokat segít például egy szövegírásban később, hogy a célcsoportodhoz tudj szólni. És a harmadik dolog, amit kiemelnék, az a példaanyagok, és ez nagyon-nagyon fontos egy hangnemskillnél, hogy legyenek olyan jellemző példák, például közösségi média posztok, e-mailek, egyéb írások, amikből a te stílusodat le lehet majd képezni. Itt a mintaszövegek között látsz néhány példát, de erre majd még részletesen kitérünk. Akár a céged leírása, akár az ideális ügyfeled leírása viszonylag könnyen beszerezhető, de mi van a posztjaiddal, hogyan gyűjtögeted azokat össze? Nagyon egyszerű a helyzet, hogyha megvannak mondjuk egy külön dokumentumban, mert te így gyűjtöd őket. De ha nem, akkor gyorsan mondok 2 módszert, aminek szerintem hasznát fogod venni. Az egyik, hogyha például szoktál Facebookon, Instán publikálni, akkor a Meta Business Suite-ből tudod exportálni a tartalmaidat. Itt vagyok az Insights alatt, és átmegyek a Contenthez. És itt látszik, hogy lehet időszakot választani, egyébként 90 napnál többet emlékeim szerint nem lehet egyszerre exportálni, tehát kijelölöd azt a 90 napot, maximum, vagy annál kevesebbet, és utána rámész az export lehetőségre. Facebookot és Instagramot külön lehet exportálni, és értelemszerűen ki kell választani azokat a felületeket, amikről szeretnéd ezt az exportot végrehajtani. A posztok szerintem bőven elegendőek lesznek erre a célra. És akkor igazából azok az adatok, amiket itt is látsz, hogy mi volt a posztodnak a szövege, azok meg lesznek gyakorlatilag egy Excel táblában. A másik, ami hasznos lehet, hogy a blogposztjaidat exportálod. Hogyha van esetleg Hello Packed, akkor a WP All Export plugin is rendelkezésedre áll, aminél különböző dolgokat tudsz exportálni. Hogyha rámész az új exportra, akkor ki tudod választani a posztjaidat, és testre szabni ezt az export fájlt. Preview-ba meg tudod nézni, hogy mit fog exportálni, itt van például a posztoknak a címe, illetve szövege. Tehát a blogposztjaidat is nagyon könnyen ki tudod nyerni. Természetesen nem kell az összes tartalmat így beadnod memóriába, hanem megbeszélheted a Claude-dal, hogy válasszon ki belőle jellemző fordulatokat, és akkor lesz egy mintabankod a hangnemskilledhez. Én egyébként már nem nagyon használok ilyen exportokat, mert mindent összekötöttem API-n keresztül, és ott húzom le az ilyen jellegű adatokat, de ha most kezded az ezzel való foglalkozást, akkor ezek bőven megfelelőek lesznek. Ha visszamegyünk a projekt instrukciókra, akkor mi az, amit érdemes lehet itt megadni? Hát először is tisztázhatod, hogy miről szól ez a projekt. Itt nagyon-nagyon kevés infót gyűjtöttem össze, ez is olyan, hogy beadsz a Claude-nak ennyit, és megkéred, hogy segítsen kibővíteni projektinstrukcióvá. Igazából ez tényleg egy teljesen alapdolog, hogy tartalomgyártás projektről van szó, és hogy kiknek milyen tartalmak készülnek. Itt megadhatnám azt is, hogy mondjuk a fájloknak a preferált formátuma mi legyen, Markdown vagy dokumentum, és bármilyen egyéb preferenciámat, amit szeretném, hogyha használna ebben a projektben. Úgyhogy én most egész egyszerűen ezt kimásolom, és ide berakom. Természetesen lehet ez ennél fejlettebb, hogyha szeretnéd. És igazából itt lenne az a pont, ahol én elkezdem a munkát. De most lépjünk vissza egyet, és nézzük meg, hogy hogy szokták általában csinálni az emberek. Ehhez nyitottam egy ingyenes fiókot a Claude-nál. És egy teljesen generikus promptot fogok megadni. Szeretnék egy posztot írni a hazai AI használat szintjéről, közönségen magyar kisvállalkozók, tegyél javaslatot. Mielőtt elindítanánk ezt, érdemes egy picit beszélni itt a modellekről is. Látszik, hogy az ingyenes fiókban a Sonnet a legmagasabb szint, ami elérhető. Ez egyébként a mindennapi feladatokhoz tényleg elegendő, például egy posztíráshoz. De amikor tervezel, vagy amikor mondjuk skill csinálsz, amire később sor fog kerülni, én már egy magasabb modellt szoktam használni, ami az Opus 4.8 jelen pillanatban. A Fablebre úgy gondolom, hogy nem nagyon van szükség, hiszen az tényleg nagyon komoly és rendszerépítős projektekhez való. Egy kisvállalkozás szintjén úgy gondolom, hogy az Opus bőven elegendő. És akkor elindítom ezt a kérést. Már látszik, hogy azért ez egy viszonylag okos modell, és bár nem kértem, ő körülnézett az interneten, hogy milyen adatok állnak rendelkezésre, és hozott egy elég jó kis
témát, amivel lehet kapcsolódni az olvasóhoz. És akkor itt megkérem, hogy Facebook poszt legyen. Látszik, hogy létrehozott egy külön dokumentumot, amit le tudok tölteni, vagy akár ki is tudom innen másolni. Azt gondolom egyébként, hogy nem lett rossz ez a poszt, van benne néhány emoji, és még mindig sokkal jobb, mint egy ingyenes ChatGPT szöveg, van benne egy kis kapcsolódás a célcsoporthoz, de igazából ez bárkinek a posztja lehetne. Látod, úgy beszélgetek vele, mint egy új kollégával, aki nem mer szólni, hogy túl kevés információt adtam, vagy hogy hülyeséget kérek. Persze már itt a chaten is lehettem volna sokkal okosabb abban, hogy hol indítom el ezt a kérést, megoszthattam volna több információt a cégemről, vagy éppen a saját hangvételemről. Vagy egy picit kutakodhattam volna jobban a témában, hogy legyen egy saját véleményem, hogy mit is szeretnék mondani. Ez már egy második szint lenne, de szerintem mi ugorjunk egyből a harmadikra. A chat tehát a gondolkodás, ötletelésnek a helye, és már a kellő kontextussal, vagy a projektberendezéssel is sokat segíthetsz. De amíg a legalapvetőbb dolgokat nem tanítottad meg neki, addig az eredmény sablonos lesz. És akkor jöjjön a videó legfontosabb része. Mielőtt bármit is kattintunk, tisztázzuk, hogy mit építünk. Mi az a skill? Képzeld el, hogy mondjuk felveszel egy új szövegírót. Az első héten mit csinálsz vele? Odaadod neki az anyagaidat, elmondod, hogy hogy szoktál dolgozni, mi érdekli a célcsoportodat, mik a vágyaik, mik a problémái. Elmondod, hogy mire figyeljen és mit kerüljön. Ezt a betanítást le lehet írni, és ebben is kérhetsz AI segítséget. A skill ebben az esetben gyakorlatilag egy betanító csomag. Egyszer összeállítod, feltelepíted, és onnantól kezdve a munkatársad tudja, jelen esetben azt, hogy hogyan kell írni. De egyébként egy csomó más dolgot is csinálhatsz vele, ajánlatokat, egyéb dokumentumokat, hírleveleket, sőt, ezeket fel is töltheted a különböző rendszerekbe és időzítheted. Ezekre is lehet skillt fejleszteni, de mi most a hangnemet nézzük meg. A projekttől azt különbözteti meg, hogy oda tulajdonképpen információkat helyeztél el. A skillnél viszont azt mondod meg, hogy hogyan dolgozzon. És ami még talán ennél is fontosabb, az az, hogy a skill az a fiókhoz kapcsolódik, nem pedig egy projekthez vagy egy beszélgetéshez. Ez azt jelenti, hogy ha másik beszélgetést vagy másik projektet nyitsz, a skill ugyanúgy elérhető lesz. Egyszer megcsinálod és kész. Na jó, biztosan nem lesz tökéletes elsőre, de reszelgeted egy darabig, és utána már jól használható. Hogyha a videó elején említett dolgokat már összeszedted, akkor nem lesz olyan sok dolgod most. Itt van a demo mappám, itt van benne például a cég bemutató, ami arról szól, hogy mivel foglalkozik a cég, mi a pozícionálása. Van benne egy ideális ügyfélsablon, ami arról szól, hogy ki a célcsoport, mik a vágyai, mik a problémái. És ami ennél fontosabb, hogy vannak benne mintaszövegek. Itt most néhányat kiválogattam, hogyha egy 10-20 darabot össze tudsz szedni a korábban már mutatott módokon, az teljesen jó. Ezek ugye mind benne vannak most itt a projekt mappában. Megmutatom gyorsan a hangnem mintabankomat, hogy lásd, hogy hova vezethet az út. Ez azért ilyen komplex, mert több márkát is kezel, illetve több típusú tartalmat, tehát akár ilyen elágazásokra is van lehetőség. Vannak benne posztok, blogposztok, e-mailek, landing oldalszövegek, és 3 különböző márkának a hangvétele. A skill nyilván nem ebből dolgozik, de vizuális megjelenítésre ez nyilván sokkal jobb, mint hogyha mutattam volna egy kódfájlt. Korábban már létrehoztam egy projektet ennek a kis bemutatónak, illetve skill-építésnek, azt fogom most megnyitni, és ugye akkor itt gyűlnek a csetek ezzel kapcsolatban, ez nálad értelemszerűen mondjuk egy tartalomgyártás lesz például. És akkor most jön az a rész, ahol skillt fogunk készíteni. Erre van egy ilyen skill indító prompt itt a mappában, amit egész egyszerűen be fogok másolni, és mindjárt mondom is, hogy miért ez. Ugye az a feladata a Claude-nak, hogy elolvassa azokat a fájlokat, amik benne vannak a mappában, különösen a példaszövegekre kell fókuszálnia, és abból kell levonnia a különböző következtetéseket arról, hogy milyen is a stílus, illetve ezeket kell majd mintaként felhasználnia. Tesz megfigyeléseket a stílusról, illetve készít egy ellenőrzési listát, hogy valami megfelel ennek a stílusnak vagy sem. Ami még egy fontos dolog, hogy a skill leírásába az is belekerül, hogy minden magyar nyelvű szövegnél ez a skill legyen aktiválva, és ez biztosítja azt, hogy minden kommunikációban ugyanaz a hang nem legyen használva.
és azzal zárul, hogy tegyen fel még tisztázó kérdéseket, hogyha szükséges, ez szerintem egy jó promptolási módszer minden esetben. Mivel a Claude már jól ismer engem, és fel fogja ismerni, hogy ez a gépésszel projekthez kapcsolódik, illetve egy csomó mindent be fog emiatt emelni a kontextusába, megpróbálom rávenni, hogy ezt ne tegye, valószínűleg nem fog sikerülni. Ez egy demo lesz. Ne használj semmit, amit rólam tudsz máshonnan. Sem mintákat, sem skilleket. A demo skill neve legyen Dávid hangnem. A mappában megadott mintákat használd fel hozzá. Ne foglalkozz vele, hogy azokat valójában én írtam. Egyébként, hogyha hosszabb promptot adok meg, akkor gyakran szoktam a Whisperflow-val diktálni inkább. Bár hozzáteszem, hogy sokszor írásban lényegre törőbb és pontosabb, szabatosabb tudok lenni, de ha sok információt szeretnék viszonylag megosztani, akkor inkább diktálni szoktam. És mivel skillt építünk, én egy szinttel feljebb lépnék az Opushoz. Amíg a Claude dolgozik, addig elmesélem, hogy hogyan futottam lyukra ezzel az egész hangnem skill építéssel, jól működő Custom GPT és Custom Gem után. Jól kitaláltam, hogy a példák mellett majd nagyon sok szabályt is érvényesíteni fogok, hogy mit nem csinálhat. És igazából ezekkel töltöttem fel a skillt, hogy hány szó van egy mondatban, mik a tiltott szavak, mik a tiltott fordulatok, és az egész elcsúszott emiatt. Borzalmas szövegek lettek, és rendre visszatértem inkább a jobban működő Custom Gememhez. Egyszer viszont megkértem a Claude-ot, hogy figyelj, nézd már meg ezt a skillt, mert egyszerűen nem értem, hogy miért nem működik, és miért működik jobban a Custom Gemem, mint ez. És meglett a megoldás. Nagyon kevés példát használt fel a skill, viszont próbált figyelni a sok tiltásra, de azok közül is sok minden átcsúszott. Tehát az eredmény rosszabb lett. És azt is fontos látni, hogy minél fejlettebb modellt használsz, annál inkább nem érdemes ilyen nagyon sok tiltással dolgozni, mert csak rosszabb eredményre vezet. Úgy változtattam meg a skillt egyébként, hogy a szabályok a végén egy leellenőrzési listaként kerültek bele, és nem pedig magában a generálásban jelentek meg, és összességében így sokkal jobb eredmény született. Közben látszik, hogy a Claude mit csinál, nem tudom, hogy miért váltott át angolra, de látszik, hogy hozzáfér a különböző fájlokhoz, illetve hogy éppen hol tart a folyamatban, amin dolgozik. Először is elemzi a mintaszövegeket, majd megírja a skill MD-t, tehát azt, hogy hogyan fog működni ez a skill, majd pedig becsomagolja, hogy telepíthető legyen ide a programba, felkerüljön a felhőbe, és a különböző eszközeimen elérhető legyen a skill. Magát a skill-építő promptot egyébként nem kell megjegyezned, kommenteld nyugodtan, hogy hangnem skill, és el fogom küldeni neked a Claude egyszer egy e-bookomat, amiben ez is benne lesz. A másik, amire már utaltam korábban is, az az, hogy érdemes úgy hozzáállni, hogy az első verzió még egy skillből sem lesz tökéletes, a használat során ki fognak jönni olyan dolgok, amikkel érdemes tökéletesíteni. Nekem az a tapasztalatom, hogy néhány használat után már egy egészen jó szintet el lehet érni a nem túlzottan komplex skillekkel. Addig még készül a skill, megmutatom, hogy hol laknak. Itt van a Customize alatt, itt találod a skilleket. Nekem most azért van viszonylag kevés, mert pont most végeztem egy nagy tisztítást, a legtöbb skillem a Claude kódban él, viszont van néhány olyan, amire más gépeken is szükségem lehet, azokat frissítettem és konszolidáltam ide, úgyhogy itt láthatod, hogy milyen skilljeim vannak. Ez még a tesztből maradt itt, úgyhogy ezt most itt ki is fogom törölni, amit az uninstall segítségével tudsz megtenni. Meg tudom nyitni például az Ingrid hangnemet, és látszik, hogy hogyan működik. Mi a workflow, detektálja a brandet, válogat a mintákból, meg van adva, hogy pontosan hol vannak a minták, és hogy mi alapján kell választani. Elküldi egy subagentnek, aki megírja belőle a szöveget, majd pedig átadja egy lektornak, aki ellenőrzi a különböző szempontok alapján, és utána adja nekem vissza. És van egy csomó referencia, ami itt linkelve van. Szóval, hogyha sokáig tökéletesítgeted és fejleszted a hangnem skilledet, akkor valami ilyesmi lesz valószínűleg a végén. Nézzük meg, hogy mit alkotott közben a Claude. Vannak még további kérdései,
hogy hogyan használja a gondolatjelet, vagy idézőjelet, aláírást, emoji keretet, hashtag logikát. Igazából látszik az, hogy betöltött rólam nagyon sok információt, mert tudja, hogy én nem szeretek MD-st használni, és ezt a szabályt Dávidra is rá akarja erőltetni. Ezen kívül visszautal az előző videómnak a Vágási Feri típusú kommentjére, tehát látszik, hogy mennyire képben van arról, hogy mit csináltam korábban, és ugye az emojikról is vannak különböző szabályaim, tehát ezekkel is előjön, hogy tisztázzuk ebben az esetben is. És felemlegeti azt is, hogy milyen fix hashtageket szoktunk a gépésszel posztokon használni. Tehát szerintem ebből azért elég jól látszik, hogy a háttérinfókat nem hagyja figyelmen kívül. És ugye úgy tudom telepíteni ezt a Dávid hangnemet, hogy egész egyszerűen elmentem ezt a skillt. És akkor vagy itt a Manage-re nyomok, vagy eljövök ide a Customize-ba, és látni fogom a Dávid hangnem skillt, amit létrehozott. És benne vannak azok is a megfigyelések, hogy milyen a hangneme, illetve benne van egy ellenőrző lista is, hogy mikre figyeljen a tegező hangnemre, hogy legyen egy behúzó nyitás, záró kérdés és egyéb dolgok. Ezt a skillt most úgy nézem, hogy nem mentette le a projektmappába. Úgyhogy megkérem, hogy mentse le. Ezt azért is érdemes megtenni, mert hogyha a későbbiekben frissíteni szeretnéd, akkor legalább tudni fogod, hogy melyik projektedben volt. Én rengeteget szívtam korábban ezzel, úgyhogy ezt érdemes megtenni. És ha visszajövök ide a demo mappába, akkor már itt fog figyelni ez a skill csomag. És egyébként, hogyha akarom, ezt másokkal is megoszthatom, és ők is tudják telepíteni. Arra érdemes persze figyelni, hogyha a saját gépeden hivatkozik valamire, azt mások nem fogják elérni. De ebben az esetben egyébként erről nincsen szó, konkrétan berakta a példákat is ide a skillnek a leírásába. Egy skill nyilván lehet ennél sokkal komplexebb is, tartalmazhat több referenciát, vagy akár különböző branding dolgokat is, példákat, sablonokat, sőt még programkódot is, szóval ez tényleg egy viszonylag egyszerű skill, viszont szerintem az egyik leghasznosabb. És hogyha nyitok egy új csetet, nem feltétlenül abban a projektben, akár egy sima csetet, akár coworköt, akkor már fog tudni posztot írni nekem ebben a hangnemben. Ebbe a projektbe fogok dolgozni az egyszerűség kedvéért, és megkérem, hogy csináljon Dávid hangnem skillem alapján 3 Facebook posztot a kérdőívem tanulságaiból. Az egészet tegye egyetlen dokumentumba, a posztok almappába. Egyébként nem feltétlenül kellene megidéznem a hangnemet, hiszen tisztáztuk vele, hogy olyan helyzetekben aktiválódjon, amikor én magyar nyelvű szöveget írok. Látszik, hogy milyen okos a Claude, látja, hogy ezt a tesztet már megcsináltam. Új szövegeket szeretnék. Itt látszik, hogy hogyan halad a dolgokkal, megírta a 3 Facebook posztot, futtatja az ellenőrző listáját a Dávid hangnem skillnek, és dokumentumba mentés a posztmappába. Amire egyébként nem válaszoltam neki, de úgy döntött, hogy jó lesz a posztmappába. És létrehozta nekünk ezt a dokumentumot, amit le is mentett. Látszik, hogy itt már sokkal testre szabottabb tartalmakat kaphatunk, ami egyrészt a hangnem skillünknek, másfelől pedig a saját kutatásunk adatai feldolgozásának köszönhető. És érdemes megfigyelni, hogy létrehozott a Claude egy dokumentumot, amit lementett a saját számítógépünkre. A Dávid hangnemmel nem vagyok teljesen elégedett, úgyhogy lefuttattam a saját hangnememre is. Itt látszik, hogy a kontextusban megjelent az Ingrid hangnem. A Dávid hangnem ebben a projektben azért nem töltődött be külön egyébként, mert az összes információ megtalálható volt a mappában hozzá. Nézzük meg, hogy Ingrid hangnemben miket adott. 3 poszt, Ingrid hangnemben. Nekem egyébként a középső a kedvencem. Nincs asszisztensük, nincs szövegírójuk, nincs kire rábízni egy feladatot. Ismerős érzés, nálam is nagyon sokáig így volt. És ez valóban igaz egyébként. Nem helyettesíti az embert, de pont annyi segítséget ad, hogy ne mindig te legyél az egyetlen párkéz a vállalkozásodban. Ez tényleg teljesen úgy hangzik, mintha én írtam volna. És hogyha ezen a szinten tovább lépnél, és mondjuk szeretnéd, hogy a posztok időzítve is legyenek, akkor vannak úgynevezett konnektorok, amiket érdemes ismerni. Ebben most részletesen nem fogok már belemenni, talán majd egy másik videóban. Itt találod őket a Customize alatt, igazából a skillek alatt találhatók. És olyanok vannak például, mint Adobe, Canva vagy Gamma,
amikkel magát a kreatívot is legyártathatod a Claude-dal a posztodhoz, és persze használhatod a Claude Designt is, nekem most ez lett az elsődleges az utóbbi időben. A posztokat pedig a Metricoolon keresztül szoktam időzíteni, de ha megnézed, milyen konnektorokat használok, ez azt jelenti, hogy a Claude hozzáférhet ezekhez, és felvihet mondjuk nekem egy naptárbejegyzést, vagy elolvashatja a naptáramat, írhat e-mailt a nevemben, vagy éppen kezelheti a Facebook hirdetéseimet, vagy az e-mail kampányaimat. Szóval rengeteg lehetőség van ebben, és a skillek tudnak ilyen konnektorokat is használni, tehát a következő lépés az lehet, hogy amikor elkészítetted a hangnem skilledet, és már tudsz vele posztokat írni, akkor utána megtanítod a Claude-nak, hogy te hogyan is szoktad és mikor feltölteni a posztokat, milyen felületekre. Én ezt nagyon szeretem, mert nem kell megnyitnom semmilyen programot, nem kell megismernem a felületét, nem kell ott kattintgatnom, hanem mindent elintéz a Claude nekem. Mehetne az egész automatikusan is, akár egy időzített futással, amit itt látsz, hogy be lehet állítani ilyen különböző időzített taskokat, de hozzáteszem, hogy én azért szeretem átnézni, hogy mi megy ki tőlem, és hogy tényleg az én hangnememen szól-e, tényleg olyan gondolatok vannak-e benne, amivel én tudok azonosulni, úgyhogy én ezt nem teljesen tudom automatizálni, de a lehetőség megvan rá. Jó hír egyébként, hogy a Cowork már nem csak a számítógépeden él. Csomagtól függően fokozatosan megjelenik weben és mobilon is, tehát fogsz tudni úgy futtatni dolgokat, hogy nem szükséges a számítógépet hozzá. Szóval akkor is tud dolgozni, amikor te mondjuk más csinálsz, és nem vagy gép előtt. És hogy miért gondolom azt, hogy ez pont neked szól? A kérdőíven válaszadóinak 84%-a egyedül dolgozik, és 10-ből 7-en senkinek sem fizetnek segítségért. Se asszisztens, se szövegíró, főleg nem ügynökség. Ha te is így dolgozol, akkor az AI lehet az első asszisztens, aki a segítségedre van, ráadásul már a 0. naptól a te hangnemedben ír. 2 dolgot azért még el kell gyorsan mondanom. Egyrészt a Cowork csak a fizetős csomagokban érhető el, másrészt sokkal több kreditet fog elhasználni, mint mondjuk egy sima csetelés. A másik pedig, hogy bármit tesz is le az asztalra, nézd át, hiszen a felelősség végső soron rajtad van, hogy mi megy ki tőled. De ez az átnézés már olyan, mintha lenne egy ügyes gyakornokod. Gyorsan átnézed, 1-2 dolgot beleírsz és mehet ki. Szóval, ha egyszer rászánsz mondjuk egy órát, hogy megtanítsd az AI-nak a saját hangodat, akkor rengeteget léphetsz előre. Ne feledd az instrukciókat, a memóriakezelést, és azt, hogy a chat szint az csak csevegésre való. Hogyha tényleg dolgoznál, akkor menj át a Coworkre. Ha pedig megépíted a hangnem skilledet, akkor véget ér az az élmény, hogy minden harmadik poszt ugyanolyan, mint a tiéd. Ha még nincsen ilyened, akkor kommentáld, hogy hangnem skill, és elküldöm neked a Claude egyszer egy kézikönyvet, amiben ez is benne lesz. Köszönöm, hogy velem tartottál, hogyha bármilyen kérdésed van, nyugodtan tedd fel kommentbe, és jöhet témaötlet is, hogy mit látnál legközelebb szívesen a csatornán.